mikor, mennyi pénzt kapott a település, és mi az a feladat, amit vállaltak? Igazából ez az egész kezdeményezés nyár vége, közepe felé kezdődött el, amikor is a belügyminisztérium meghirdette ezt a meghívásos pályázatot, ezt a Start mintamunkaprogramot, ami úgy gondolom, hogy nekünk is nagy öröm és nagy várakozás volt, amikor legelőször Szolnokon a megyeházán kaptunk erről tájékoztatót, és így kezdődött a program, hogy merjünk nagyot álmodni. Nekem ezzel nincsen, vagy nem is volt sose problémám a nagy álmodással, és én már egyből jegyzeteltem máig a tanácskozás alatt, hogy mik lennének azok a lehetőségek, amiket esetleg ki lehetne használni. Azon a tanácskozáson a kistérség összes települése részt vett? Nem csak a mi kistérségünk, hanem még akkor a megyében a Kunszentmárton és a Tiszafüredi kistérség volt az, akik ki voltak erre jelölve, hogy pályázhatnak. Utána már több kistérség is becsatlakozott, de akkor per pillanat ezen a legelső tájékoztatón ez a 2 kistérség volt ott. Hogyan kellett a pályázatot megírniuk? Mennyi fejtörés kellett hozzá, mert azért egy nem egyszerű dolog? Valóban, tehát az idők azért meghatározott határidők elég szűkösek voltak, de úgy gondolom, hogy mi már azért elég kezdetén elkezdtünk már ezen gondolkodni, így úgy gondolom, hogy minden határidőt be tudtunk tartani, és így, hogy már tényleg előre gondolkodtunk, a jegyzóra közösen készítettük egyébként ezeket a pályázatokat, és mi már akkor hazafelé útközben már azon gondolkodtunk, hogy igen, ebbe a pályázatba ezt tesszük be, azt tesszük be, azt tesszük be, és így már legalább gondolatban összeállt, a szöveges részét kellett már csak mellé tenni, de úgy gondolom, hogy ezzel se volt probléma. Önnek nagy szerencséje voltál, mert hiszen itt már volt valami magja, egy kezdeménye annak a foglalkoztatásnak, amikor padokat, nem tudom pontosan milyen utcabútorokat készítettek. Ez eleve alapnak tekintették, és erre próbáltak ráépíteni a többit? Így van, valóban, hiszen a Start munkaprogramnak pontosan ez a célja, hogy értékteremtő legyen a foglalkoztatás, és ne az a tipikus közmunka vagy közcélú foglalkoztatás legyen, hogy kimennek az emberek, és akkor összesebregetik az utcát, vagy akár kaszálnak, vagy hüvet nyílnak, hanem valóban értéket teremtsünk. És amit tetszett is mondani, ezek a padok, térkövek és egyéb ilyen dolgok, amiket mi már készítünk, ez egy tökéletes alapja volt ennek az egész dolognak, és úgy gondolom, hogy nekünk már továbbfejleszteni ezeket a dolgokat már nagyon könnyű. Hiszen ezek az emberek már megvannak alapnak, ők tudják, hogy körülbelül nekem milyen ötleteim szoktak lenni. Némelyiknek ez kicsit fejtörést okoz, és mikor meglát egy új termék sablonjával, vagy ötletével, vagy fotójával, már fogja a fejét, hogy na már megint. De attól függetlenül ő is büszke, amikor itt van a kreativitás. Igen, amikor már megvalósítja a terméket, és akár egy kész terméket kibocsát a kezéből. Tehát ez valóban alap volt, és tényleg így gondolom, hogy nekünk ez azért előnyünk volt. Ez azért látszott akkor is, amikor a tavalyi Start munkaprogram már elkezdődött, hiszen november-decemberben már volt egy 2 hónapos munka, és ezt megelőzte egy tárgyalás, ami a belügyminisztérium, a munkaügyi központ és az önkormányzat között zajlott le. Mennyi pénzt lehetett pályázni? Tehát volt valami plafon, hogy 300 millió? Nem így volt, tehát fajlagos költségek voltak meghatározva. Ezek is folyamatosan változtak. Tehát első alkalommal, még a tájékoztató alkalmákkor, akkor tényleg így mondták szó szerint, hogy merjünk nagyot álmodni. Utána azért csak átnézték, hogy hát a települések tényleg nagyot álmodtak, és akkor egy 120 000 forint per fő per hós fajlagos költség lett beállítva. És akkor ez alapján lehetett számolni. Tehát ki mennyi embert vesz fel, akkor át tud fejleszteni hozzá. Tehát itt elvileg az jár jól, aki mondjuk egy nagy település, vagy sok embert foglalkoztat. Sokszor 120 000? Sokszor 120 000, az annál többet tud fejleszteni, ami akár az önkormányzat vagyonát gyarapítja. Tehát akár itt gépekről, eszközökről és egyéb ilyen beruházásokról beszélünk, hiszen a bér azért mindenhol egyforma. Majd utána jött egy új változtatás, amikor 105 000 forint per fő per hóra át kellett dolgozni a fajlagos költséget. Majd amikor elkezdődött ez az év, és áfaváltozás, minimálbérváltozás történt, akkor ismételten 120 000 forint per fő per hóra át kell dolgozni a pályázatot. Tehát ha a számítógépembe beletekintenénk, én minden egyes Start munkaprogramot úgy neveztem el, hogy végleges. De már 10 véglegesen van. De tehát azt mondom, hogy ez volt a kérés, átdolgoztuk. Tehát azért úgy gondolom, hogy ha ennyi pénzt ide tudunk hozni a településre, akkor ha azt mondják, hogy ezt holnap reggel 7 órára, 8 órára készíteni ez a pályázat, akkor mi megcsináltuk. Hiszen ha fizetnek, ha kapunk pénzt, ha van rá lehetőség, akkor azonnal és ez volt a legfontosabb. Tehát ezért is mondtam a költségvetésnél,
hogy további tárgyalások kellnek még, hiszen a startmunka azért eléggé elvette az időnket, illetve azoknak a kidolgozása, és igazából arra egy kicsit nagyobb hangsúlyt fektettem most én is, mint magára a költségvetésnek a kidolgozására. Ha jól emlékszem, akkor a pályázat kiírójának volt valami javaslata vagy listája, hogy ilyen amolyan tevékenységeket próbálkozzatok például vele. Önök végül is melyiket választották? Mi az a, nem tudom, 4, 5, 6, 8 tevékenység, amire pályáztak, és amire konkrét tevékenységet is kell majd végezni? Tehát mi a tavalyi évben 2 programot indítottunk el, ez volt a téli, illetve a mezőgazdasági munkaprogram. Ez összesen 35 főt jelentett. 35 főt tudtunk felvenni, és már a munkák előkészületei el is kezdődtek. Tehát elkezdtünk például ilyen galambdúcokat készíteni, a téli munkások folyamatosan a térköveket, a papírbrikettet készítették, hiszen a mostani startmunkásoknak a úgymond székházába ezzel a papírbrikettel megy a fűtés. Amit akkor elkészítettek, most azt fűtjük. Másodnyersen a felhasználás. Ebben az évben pedig mindegyik mintaprogramra pályáztunk, tehát mind a 7 programra. Sőt, azért erre is büszke vagyok, hogy volt egy bizonyos kazánprogram. És ezt összesen megyében 5 település nyert el, és mi közte vagyunk, és tudomásom szerint talán a legnagyobb összeget mi nyertük meg. Ez azt jelenti, hogy rövid időn belül is, hogyha már az időjárás nem ilyen lett volna, akkor már új kazánházzal és 2 új kazánnal is büszkélkedhetnék. És a tüzelőanyag? A tüzelőanyag pedig bála lenne. Tavaly évvége felé, november-október környékén a helyi mezőgazdasági Kft. A Gyepes területein, amelyik olyan belvizes volt, előjött a nád, ők azokat lekaszálták, mi meg leleményes módon bebáláztattuk, és ezeket vagy felhasználjuk. Összesen 1700 bálát készítettünk így el, és jelen pillanatban ez a fűtőanyag lenne az, amivel az intézményeket, illetve a hivatalt is fűteni tudjuk. Nemrégen hallottam, hogy a méhészettel is próbálkoznak. Hogy kell egy nulláról elindítani egy méhészetet, egy kis gazdaságot? Valóban, és tényleg aktuális ez a téma, mert körülbelül 1 órával ezelőtt érkeztünk meg az új lakóházakkal a méhecskéknek. Hát, hogy nulláról kezdünk-e, közel vagyunk igazából tényleg a nullához, hiszen előképzettség, vagy akár gyakorlat minimális van itt a dolgozók, vagy akár az én tekintetemben. Én valamikor főiskolás koromban tanultam méhészetet. Nagyon érdekelt volna, szerettem is volna méhészkedni. Agrármérnök, ugye? Igen. Tehát akkor valami ismeret biztosan. Igen, csak egyszerűen az időt nem tudtam úgy összehozni, hogy tényleg időt tudjak rászállni. Tehát valami mindig volt. Amikor már dolgoztam, még mellette végeztem a másoddiplomát, akkor nem bírtam összehangolni, de úgy mindig is érdekelt engem a méhészet. Most amikor a belügyminisztérium tájékoztatott minket, hogy van ez a mezőgazdasági program, és bárki bármiben gondolkodhat, nekem egyből ez jutott eszembe, hogy méhészkedés. Nem csak azért, hogy egyszerűen a településen nincs olyan szabadon álló régi gazdasági épület, TS Major, bármi egyéb, amit esetleg mi fel tudnánk használni, vagy bérelni tudnánk, vagy meg tudnánk venni és felújítani. Hál' Istennek nincs ilyen. Így mindenképpen egy olyan ötlettel kell előállni, ami kis helyen, adott helyen, ami esetleg már rendelkezésünkre meg tudjuk valósítani. Így jött a méhészet. Tehát ennek nem kell istállót építeni, nem kell ólakat készíteni, nem kell hígtrágyatárlóval foglalkozni, nem kell különböző engedélyeket, jelentéseket leadni. Kell, persze ez is, de nem olyan nagy mértékű, mint mondjuk egy sertés vagy egy szarvasontartásnál. Megvásárolták a kaptárokat, és hogyan tovább? Hogy kell felépíteni egy kis méhészetet? A kaptároknak csak a felét vásároltuk meg, ez még a tavalyi munkaprogramban volt benne. Csak most készültek el, tehát akkor leadtuk a rendelést, most elkészültek, még egy olyan 38 darab kaptár várható a továbbiakban, amit majd a most beinduló mezőgazdasági program keretében kívánunk megvásárolni. Hál' Istennek sikerült azért a startmunkások közé olyan embereket találnom és felvennem, akiknek már a méhészethez volt közük. Vagy már méhészkedtek, vagy akár segítségként, vagy tényleg érdekelt őket és önszorgalomból tanulták. Tehát ők nekik azért megvan az alapjuk.
Most per pillanat úgy számolgattam, hogy körülbelül egy 7 ember lenne az, aki folyamatosan méhészkedéssel foglalkozna, és mind a 7 embert be is szeretném iskolázni. Tehát már most különböző tanfolyamokat keresünk, iskolákat keresünk, ahol ők el tudják az elméleti részét sajátítani a dolgoknak. Úgy néz ki, hogy ez sikerül is. Sőt, még arra is kaptunk lehetőséget, hogy oktatók jönnek ki ide, megtartják az elméleti oktatást, illetve a gyakorlati oktatást már a mi saját méhészetünkben. Tudják ezek a dolgozók. Honnan lehet megvásárolni? Tehát a következő lépés, gondolom, vagy igen, ez lesz. Valóban. Még azért vannak különböző műveletek, hiszen azért ez egy nyers kaptár, ezt még ki kell főzni, konzerválni kell, le kell festeni, elő lehet készülni. És itt össze is kapcsolnám a téli munkaprogramban dolgozókkal, hiszen azért folyamatosan itt kereteket kell gyártani utánpótlásnak. Most megvannak a keretek, innen már a méreteket le tudjuk venni, a mintákat le tudjuk venni, és a téli munkaprogramban résztvevő dolgozóknak egy része már ezeket szépen el tudja készíteni, és akkor már ez nekünk plusz pénzben nem kerül. De utána valóban a legnagyobb költségét, a legnagyobb feladat az lesz, hogy valóban egy erős állományt tudjunk megvásárolni. Hál' Istennek nagy segítséget kapunk a Gödöllői Egyetemnek a méhész professzorától, aki azt mondta, hogy mindenben segítségünkben van, és ő olyan címeket tud adni, vagy akár ő is segít nekünk abban, hogy saját méhészetéből családokat tudjunk tőle vásárolni, ami mindenképpen úgy gondolom, hogy már egy márkajelzés, hogyha ő rajta keresztül történik ez a vásárlás, hiszen nekünk is az a célunk, hogy nem egy beteg, nem egy legyengült állományt vásároljunk, hanem egy életképes állományt, amire alapozni tudjuk akár nem csak az évet, hanem akár az elkövetkező éveket is. Azt mondta, hogy itt 120-130 emberről van szó. Hogyan kell megszervezni egy embernek a foglalkoztatását? Tehát munkavezető, vagy ők hol tartózkodnak, hol van a műhely, ahol elférnek például ennyien? Igen, tehát éves szinten 128 embert kívánunk foglalkoztatni. Február 1-ével 77 fő el is kezdte a munkátokat. Ez 6 munkaprogram, illetve ehhez jönne még a mezőgazdasági program, ami remélhetőleg 15-től, vagyis holnaptól fog felvételre kerülni. Ezek a munkások egy régi önkormányzati épületben kaptak helyet, ami valamikor kirendeltségi épület volt. Bolt, diszkon működött benne, de évek óta használaton kívül volt. A tavalyi munkaprogram során téli munkásaink elkezdték felújítani ezt az épületet, tehát már is egy lakható, egy élhető helység lett, vagy épület lett, amiben több helység található. Lesz egy iroda, ahol a brigádvezetők reggel összegyűlnek, megbeszélik éppen az aktuális feladatokat. Vannak adminisztrátorok, akik azért kellnek, hogy eleve a nyilvántartásokat, vezessék, jelenlétívet, táppénz és egyéb ilyen dolgokat, illetve besegítsenek abban, hiszen itt heti bérezés van, előkészítsék a papírokat, és az itteni dolgozónak vagy kolléganőnek segítsenek ezeknek a nyilvántartásában. A havi bér az mennyi egy munkásnak? Változó havi bér. Tehát itt megkülönböztetnek 2 minimálbért, tehát ez a segédmunkás minimálbér, ez például 71.800 forint, és a szakképzett minimálbér pedig 93.000 forint, tehát itt bruttó pénzekről beszélünk. Ezek kötött bérek mindig az adott programhoz kapcsolódó végzettség számítható, tehát hiába van például akár mi esetünkben is diplomás pedagógus munkásunk, startmunkaprogramban neki olyan munkát nem tudunk adni, ami hozzáilleszkedne. Ezért például az ilyen illetőt adminisztrátornak tettük be, hiszen azért nekünk sem mindegy, hogy milyen az adminisztrátor, egyáltalán tud-e olvasni, vagy helyettesen írni. Mindenképpen az egy kvalifikált csak embert megtalálták a helyét. Kívántunk ide tenni. És ebben az önkormányzati épületben lett maga a székház is. Előkerültek a régió moziszékek, amik már 1000 éve a padláson vannak. Kemény, vastag, barna. Így. Mindenhol ilyenek voltak a moziszékek. Így. És például ebben a székházban van egy nagy terem, ami régen a kirendeltség részénél mondjuk a házasságkötőterem volt, és például ott ezek a székek vannak berendezve. Amikor reggeli egyeztetés vagy értekezlet van, vagy éppen én átmegyek és tájékoztatom a dolgozókat az elvárásaimról, akkor ők ott helyet foglalnak, de az bennük a jó, hogy ezek mozdítható, felhajtható támlájú székek, így, hogy éppen ott munka van, akkor kis helyet foglalnak el. De viszont 77 embert bármikor le tudunk ültetni. Magának a programnak mikor lesz vége? Meddig kell felhasználni a pénzt? Meddig tudják biztosan alkalmazni ezeket az emberek? A programok változó időtartamig tartanak.
Kezdés is úgy volt, hogy változó lesz, hiszen már január 1-ével mi számoltunk azzal, hogy indul a program. Egy kicsi csúszás következett be, így a programból ez a 6 program február 1-ével tudott elkezdődni. A többsége a programoknak november végéig tart, de van amelyik szeptember végéig, illetve van amelyik december 31-ig, tehát azért mondom, hogy átlagban egy olyan 9 és 10 hónapos munkát tudunk, vagy szerződést tudunk kötni a dolgozókkal, és hát bízunk benne, hogy jövő évre ez tovább fog folytatódni, és ezeknek az embereknek azért egy biztos hátteret éveken keresztül biztosítani tudunk. Pont ezt akartam kérdezni, hogy biztatták-e önöket azzal, hogy ez a nagyon értelmesnek tűnő programsorozat, illetve foglalkoztatás, ez talán folytatódik, vagy esetleg nem? Én úgy gondolom, hogy ha az ember jól csinálja, és megpróbál valódi értéket előállítani, és ezt bizonyítani is tudja, tehát akár a jelentésekkel, hogy valóban a fűtésszámlán megspóroltunk éves szinten $500 000 forintot, hiszen kiváltottuk a gázt alternatív fűtési anyagokkal, mint például bálával, vagy aprítékkal, vagy bármilyen egyébbel, vagy megtermeltünk, vagy készítettünk olyan terméket, amit egyébként nagy pénzekért kéne vásárolni, ilyenek például a padok, hiszen a települést azért el kell látni ülő alkalmatosságokkal, vagy például rendbe tudjuk tartani a belvízzel vezető árkainkat, és ezért nem egy vállalkozót kell megbíznunk. Akkor én úgy gondolom, hogy ennek van értelme, és nem mindegy az, hogy mondjuk ezeket a pénzeket az önkormányzat saját zsebből, önerőbe kifizeti egy vállalkozónak vagy egy cégnek, hanem azt tudja mondani, hogy igen, ezt mi meg tudjuk valósítani, erre megkaptuk a támogatást, megpróbáltuk kevesebb pénzből is kihozni, és nem beszélve arról, hogy így azért a dolgozóknak azért egy hátteret biztosítani tudunk, hiszen azért nekik sem mindegy, hogy 22.500 forintért vannak otthon, vagy pedig egy minimál bérért tudnak dolgozni, és teljes embernek érzik magukat, és úgy gondolják, hogy ők azért egy szükséges és elégedett munkát tudnak elvégezni, ami nekik is öröm, illetve nekem, vagy akár a településnek is öröm. Befejezésről idézném azt, amit ön mondott, merjünk nagyot álmodni. Szilágyi László mit álmodna? Mondjuk 2013-ra. 2013-ra igazából nekem már az is nagy öröm lenne, ha ez a munkaprogram tovább folytatódna, hiszen ennek a Start munkaprogramnak az éves költségvetése azért több mint 130 millió forint. Ennyi pénz soha nem került még erre a településre. Igaz, hogy ennek a pénznek jelentős része azért bér és járulék. De azt is az itt lakók kapják. De azt is az itt lakók kapják. Ezek az itt lakók már talán, hogyha megtalálják ők is az egyensúlyukat, számláikat rendezni tudják, akkor már talán nem szorulnak ránk, hogy akár egy átmeneti segélyt igényeljenek. És ami azért nagyon fontos, hogy ezáltal, hogy minden egyes segélyben részesülő, hogy munkanélküli embert foglalkoztatunk, hiszen ha ez a program ténylegesen teljes létszámmal beindul, a településen nem lesz munkanélküli, másik részét is nézhetjük. Nem csak ennyi pénzt hoztunk a településre, nem csak ennyi pénzt adtunk az embereknek fizetésként, hanem spórolunk ezzel körülbelül 5 millió forintot, hogy nem kell segélyt fizetnünk. Tehát ez a harmadik legfontosabb dolog. De úgy gondolom, hogy ilyen dolog, amiről soha nem tudtunk álmodni, hogy akár egy saját traktort vásároljon az önkormányzat, vagy saját mezőgazdasági egyéb gépeket vásároljon az önkormányzat, vagy saját magunknak tudjunk akár kátyúzni az utakat, vagy járdát építeni, és ehhez eszköz, gépet, mindent meg tudunk nyerni ebből a pályázatból, tehát ez úgy gondolom nem kis dolog. Tehát ha ez folytatódik, akkor nekem ez már egy nagy álom lesz. Polgármester úr, köszönöm szépen a beszélgetést. Én nem is álmokat kívánok önnek, hanem munkát, mert ez mindig jó, ha az ember tud tenni, mondjuk Tiszai Gari. Köszönöm szépen, én is minden jót kívánok.